Ez biztos, hogy én könyveltem, és ez is biztos, hogy a könyvelés ilyen. Szépen játszál. Hát az milyen pici nézd oda? Az törpepincser, nem? Vagy nem, az csivava, az csivava. Jó, és a magnával, Hello! Hello! Sziasztok! Mogyi! Mogyika! Csak játszanak, csak így, nem tudom, beturbul, akkor izé? Nem, hogyha nem figyelnek rá, akkor Mert otthon így szokott játszani amúgy, azért csinálja. Mert otthon így szokta. először, hogyha nem foglalkozik vele, az a kutya, amelyikkel játszik, az egy ugat. Aha. Én fogom csinálni, mert egyszer olvastam az e-mailt, hogy a hoki eddig csinálja, akkor ezek szerint az ismerték, hogy én. Mogyi, jó, hát oké. Mogyi, szépen. A könyvelészen, hogyha bármivel egy készet belekönyvelek, akkor ez a szigmár az enyém, tehát jó, csak nem, én biztos, hogy könyveltem valamennyit,